gyerek gyümölcsével próbálom itt kivágni magam, ahelyett, hogy elmesélni, mert eljátszanám ezt a három történetet. Ami azért is érdekes, mert kettő a még meg nem érkezett régi kollega, barát, Szent Jogi Tamással együtt történt, az egyik az a Balatonboknál, Kápornatárlatoknál, egy szabadesés színű performance-nek ebben. Amit most azért nem játszok el, mert nincs előkészítve part és személytópát. Még nagyon szép biztonság van, szóval látjuk. És a másik történet, szóval mindegyikben rongálás van is. Hogy a része is volt, bármikor az életének sosem a célja, hanem pont előkezőleg. Mindig is az kiképés és az életet megindítés. És bár lesajnálja ezt a gyerekkori gyümölcsöt, én megpróbálom megintézni azt a szellemet. Fecske madár, égre fölszáll, nem lesz eső, már van. Felhő tartó, fejed fölé, meg ne állszál, mostan. Virágszirom, azt akarom, velem táncolj csak velem. Kicsi a ház, nem fér be más, ki is jövök hozzá. Fa fű, fa levél, hogyha hazatér, folyók zöldülve kell. Halakadó úsznak, sti már békében repültök tovább, ott egy nyitott ablak. Piros madár esik, szárnya rebben, ti éreztek vele, csak ti ketten felbukott. Leesett, hozzád menett, nélkülem, te csak fuss tovább. Óriás violin, zöld felhő zene, egyre jön, stűni kell. És te csak könnyes kézzel, mikor magadnak tovább utazol, vonat lassan megáll. Piros madár esik, szárnya rebben, éreztek vele, csak ti ketten felfogod. Leesett, hozzád mehetett, nélkülem, te csak fuss tovább.